Visszatértünk a Sportverdes stúdióban, Kis Orsi bíró Ica, én Tordai István vagyok. Tudjátok-e, hogyan alakul ki a jégeső? A jégeső? Aha. Hát igen. Na hát akkor. Nagyon nagy meleg van, jönnek a hideg nagy felhők, és összeütközik a hideg meg a meleg, és akkor lesz belőle jégeső, nem? Az ivatarban jelenlévő feláramlások a légkör hideg rétegeibe esőcseppeket szállítanak, ahol azok megfagynak, majd az ivatar leáramlásába kerülve a felszínre hullanak, aminek senki sem örül. Nagyon tömören ez lenne a jégeső fogalma, mely ha úgy igazából elkapja az autónkat, akkor annak lemezein annyi kráter lesz, mint a hold felszínén. Vajon mit lehet tenni, ha már bekövetkezett az a fránya jégkár? Sokan azt mondják, csiszolni, gittelni, fényezni kell, de Pataki Péter ezt másként látja. Se gittelés, se fényezés. Se csiszolás, nincs szükség rá, van egy úgynevezett jégkárjavítási technológia, ami most már nemzetközileg elfogadott, egész Európában, sőt Amerikában ezt használják. Anélkül lehet javítani az autó megsérült elemeket, hogy fényeznénk, csiszolnánk, és eredeti állapotába vissza lehet állítani. Különböző méretű jegek esnek, ugye van a borsó méretű, az nem igazán tesz kárt a gépjárműbe, a cseresznye dió méretű jég az már okoz kisebb kárt az autóba, az annál nagyobb tojás, barack méretű jég pedig annyira tönkreteszi, hogy az már ezzel a technológiával nem biztos, hogy javítható. Ez a kocsi miért kapott? A cseresznye és a dió méretű jégből kapott, ez még az a kategória, ami sérülésmentesen javítható fényezés nélkül. Hogyan lehet javítani? A javítási technológia úgy néz ki, hogy minden egyes horpadást, ami a gépjármű van, milliméterenként, egyenként állítjuk helyre, különböző acél, lemez szerszámokkal. Minden olyan elemen, ahol belülről, illetve alulról hozzá lehet férni, azokat alulról kiemeljük, és olyan elemeken, mint például a koszorú, ahol nem lehet belülről hozzáférni, azt egy ragasztásos eljárással húzzuk ki.